Na, ez lett utoljára letömedékelve. Tömedékelőcső, a főgerinc, a célcső. Ugye rá van tévét mondott neked az Y. Igen. És akkor itt megy be a... Ugye a... Az anyátok itt. A vágatba, amit a szakasz tömedékeltünk, az a két műanyag cső. Ja, és akkor itt le van dugózva, és igen, akkor igen. Oda megy be, és ebbe milyen tömedék megy? Ebbe pernye megy. A visontai hőerőműnek a meddőpernye. Igen. Hozzá égetett méz keverve és bányavíz. Ez a három komponensből összezadják, sűrűzadják keverve, és akkor az van ide betömedékelve ide a gát mögé. Értem. Négy darab ilyen gát fogja ezt a 480 méter hosszat, ez a hosszú volt ez a vágat. Az igen. Teljesen a főtékben van? Igen. Ez tehát a... ilyen gázmérőcső vagy ilyesmi akkor nincs. Nincs, azt nem mondom, hogy ott a spioncső, ez annyit jelent, hogy a vágat, tehát a másik gáttól hazafele egy a 20 méterre, teljesen a főtérre fő van így forgatva ilyen magas pontba, és akkor ezen elkezd folyni ki a sűrűzagy, akkor megállunk, és akkor még egy keverés rámegy, úgy van kiszámolva, az a 40 köbméter, és akkor teljesen telirakja, illetve ennél még annyi újítást, tehát ide is belettéve egy cső, amit világítok, ez a 9-es, nem. Jó, ott 9, az a 10-esnek kéne, hogy legyen, ez a cső, ami hosszan kiló. Ez meg itt a gát mögött egy ilyen magas főszakadásban fővű a vége. És akkor ugye, amikor elindul a tömedékelés, bejön az első, illetve a második keverés, akkor szépen ezen az alsón jelenik meg, és perpért az egyes, ő a legalsó, azon jelenik meg a pernye, és amikor besűrűsödik, akkor el van zárva a csap. Akkor utána a következő, és akkor így szépen megy fölfele. Ja, értem, és akkor szakaszonként. Így van, a hígzagy az le van engedve, ez látszik is így van. És akkor szépen így megy fölfele. Értem, és akkor úgy meg ugye ki van számolva hossza, ugye fő van mérve geodéziával vágathoz, fő van szelvényezve, és ez, nagy, ez ki van köbölve, hogy hány köbméternek kell bemenni. És akkor annak a köbméternek ide be kell, hogy menjen, hogy megteljen. Értem. Elgrövidelsz. És akkor így van az alattunk lévő szint, ugyanígy már be van tömedékelve a kettes szint keletje is. Meg az egyes szint, tehát itt ez a keleti oldal, tehát azt mondja, egyes, kettes, hármas szint, az készre van tömedékelve. Fú, az mi lenne? Melyik? Az a zöld kőzet. Az ilyen, hát én nem értek annyira hozzá, pedig tanultam mindig valamit. Tessék nézni? Az nem jó megfogni, de jó savas. Ez mi? Csak ez ilyen aragonit. Így van, de hát az a vagy ez tönkre megy, tehát ezt nem tud elrakni, mert... Ez az oxigén szállítani, le kéne lakkolni. Ez a nyugati fel, hogyha bemenjünk, de megmondom, tehát azon belül már nem lehet bemenni, mert ugye majd mutatom, hogy elég lehet jönni. Ez feltárás alatt van, ez a nyugati oldala. Ez előtűző vasakat, meg előtűző deszkákat, ami be van verve, ez már omlásos terület. Úgyhogy itt szépen zátra van ácsolva, ez az omlásra meg keresztül. És akkor ezt állják fel. Igen, igen. És akkor tehát ilyen teljes omlás, hogy itt bárhogy nem jöttek. Ezt majd azért ne vegyük itt majd, eddig föl lehet nyugodtan venni, ezt már ne, jó? És akkor ide jöhetsz nyugodtan egy kicsit közelebb. Ha értesz hozzá, mi az, elvihetet, hogyha akarod. Nem tudom, hogy ez elbomlik-e, vagy nem ez bomlik. Ez egy, hogy majd itt. Hát szívem. De jól nézsz. Nem tudom, hogy nem-e bomlik el a napon. Ez bomlik? Majd itt. És az mit takar magába? Az, hogy hónap múlva. És a gát úgy van építve, hogy egy sor ilyen, ugye telleragva betonna, 32-es vassa be van hálózva, a külső, tehát belső mentett és a védett oldal, a kettő között 50 centi beton, ami ugyanúgy be van vasalva.
Egy gázbontása lesz, illetve beljebb építése. Most lesz monitoring fúrás, 250 méteres. Tehát a fúrás pozíciója lesz megcsinálva a nyugati oldalt. A keleti oldal ugyanúgy be van tömedékeve ott is, és akkor ott meg tudjuk nézni, hogy kifele, tehát az aknától hazafele, a Gyöngyös-Oroszi fele. Meg tudjuk nézni, hol volt a zsomb, tehát az ivózsombágat. Most ugye mi átalakítottuk, mert az ivóvíz zsomb már nincs. Átalakított tömedék és a víz elfogására. És megmutatom, hogy itt megy be a víz, ott jön ki, túlfolyó rendszere, onnan tovább, tehát a csorga, meg a meglátod, hogy hogy van kiképezve, vagy a zsombágat, hogy valamikor ugye onnan folyt vissza a 1750-1620-ból az ivóvíz, hogy ne tudjon belemenni a csorga víz, hogy lett ez kialakítva, illetve kimegyünk, megnézzünk egy forrásfoglalást. Ott van a régi géptér, szivattyúk van rá. Itt, amikor ott benne ezekben a csillikben szépen ott, amikor benn voltunk a nyugaton, szépen kézzel lelapátolod, ide kitolod, oda leborítod, és akkor szépen a szallaggal meg beleteszed a bőrünkbe. Ami meg mellé megy, ezt megint meglapátolod, csak a szallagra. És akkor úgy megy ki. Nem egyszerű azt volni szerintem. Hát szóval is egyszerű, mert megrakni sem. A kollega ezt tud róla mesélni, hogy milyen könnyű megrakni. Hát sok fóval nem tudsz venni. De nem baj, ezt nem kéne megrakják, lemegy, hogy figyelj, valamit nem tudok csinálni. És akkor látod, itt jön ki az aknából a visszaforolcsú. És ez a vastag az. Még hozza a tömedék előszakot. Kifele megyünk majd egyes szintről, akkor arra néztek majd, és akkor hetedik szinten látod ott, mert lejön egy, így a spicbe jön ki egy cső, és akkor látsz egy gumicsövet, ami megkerül így az aknát, és bemegy a függőlegesbe, ahogy annál, amikor kint van nem tudom a műtárgyat, ahol bekeverik az iszapot, és az a ferdén lejön, megkerül így az aknát, és akkor jön le a függőlegesbe. És akkor utána Javai meg szintre van bekormányozva, itt most mondjuk a hármas szintre. Tavaly csináltuk a kettőt, sőt, így fejeztük be a kettesnek a végét. Meg akkor gépvágyat is megnézzük. Ez egy kicsit már ennek oda kéne csapni. De ott majd valószínűleg egyen legyen szinten, ott van befúrva egy ilyen műszerű belőle, akkor ugye a műszeret az a kint a napszintre lehozták, az be van szintezve valami. Ilyen érdekes, hogy a szóval fújják fel a levegőt, azt mondja. Nem, ez kint a napról fújja. Igen? Igen, ott lenn van a két vagy S6-os ventilátorunk. Ez egy vízregisztráció, az így van beépítve 203 méterre. Nem hazudok.
115 méterben van egy húrfúrva, abban benn van. Ez egy datagfa műszer, ami víznek a mozgását, hőmérsékletét méri. Itt a kiolvasó feje. Ezt negyed évente olvasom. Illetve ott hátul van csinálva, hogy rányítod a levegőt, az bemegy, letolja, és a kiszorítás elvén a másik oldalon kitolja a vizet, és akkor lehet mintázni, ami magán van az iszap alatt. Van egy kutfej kiképezve, ne tudjunk belemenni az iszap, és akkor azt lehet vízmintázni, ezt a jövő hétfőn a meccsek érzésre. Akkor csináljuk, decemberben fogjuk őket kiolvasni. Még a süket is meghallod. Főleg ott lesz mellett. Meg ott ugye állt, hogy az átcsolat, hogy nem volt a bármi, vagy nem volt a bármi átcsolat. Kütötted napkát, amit beszéltük. Na, valaki mindenben van. Akkor másztad. Köszönöm másztad. Mind a kettőben annyi lejtem, hogy egy okos volt, most még üres nem vigyázott. Kálibe esik le. Mász föl, akkor középen megfogod, és akkor forduljál meg. Úgy, és kapaszkodva megcsúszik ezen a fényben, nagyon meg tudom ki magadat. Először recskre mentem le ilyenbe, halári volt. Ott voltam kérlek szépen a recski, még akkor benn volt a háromkövés vödőm, az nem tudom, azon gondolkodik, hogy hányba volt. A viszkő elkiszenyít vissza van téve ez a szardeát. Azért zamacsabból néznek ki az alsó szintek, nem? Hát ez mindig iszabban volt, nem mutatom. Meg ott lenni is van jobban meg tudom mutatni kérlek, eddig volt iszat, a gombladék. Tehát mutustalan majd a, egy olyan szintet nyitunk. Ahol még nem jártunk. Hadszintre, ahol üres. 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 De ez magától is fotózódik külsőgyébként? Hát bizonyan folyt, akkor is volt tűzre, az tűzre, hogy azt a be volt kemeréke, azt mi nyitottuk újra. Igen? Bele volt dobálva meg. Mi micsoda? Ezek. Azok az a jelzőrendszere. Ugye rendkívüli teherszállítás, mikor anyagoznak, személyszállítás, teherszállítás, indulj, állj, meg jogosítva. Ez annyit jelent, hogy ide van jogosítva, hogy akkor ez a part, hogyha főhúzzuk, akit a lámpák világítanak. Ugye a hozzátartozó hangjelző készülék, az a vészjelző, tehát ez annyit jelent, hogy nem most én ráütünk, akárki ide a szinten, akkor megáll, és addig nem fog a bödön elmozdulni abból a pozícióból, ahol megállítottuk, amíg telefonon ki ne nyomozzák, hogy miért volt a halt. Tehát az egy vészleállító. Ez meg a szintről jelzővel is el lehet küldni a bödön, nem csak rádióval, és akkor beadom neki, hogy sima három, vagy pedig egy rövid, egy hosszú, és úgy a hármat, hogy személy megy ki a napra. Tehát az a jelzőrendszere, az meg a vész. Tehát akármi gond van. Ez a jelzőkör? Ez, mert rájöttök, ez zörög, és akkor megáll a bödög. Abban a pillanatban a gépésznek is bejön ez a vész álljel, és akkor ottól van, megáll. Igen? És addig nem fog mozdulni, amíg vagy telefonon, vagy rádion ki nem nyomozza, hogy ki miért adott vészjelzést. Ezzel meg ugyanazt a jeleket lehet adni, mint a rádióval. Csak ahhoz csatlós kell itt is, meg a napszinten. Én adok jelet, hogy három, hogy mehet ki a napra, akkor a fönn, amikor szállunk le, a főcsatlós továbbadja a hármat, és a gép is csak utána indulhat el. Ugyanígy, mint a rádió, amikor beszállunk, mondom, hogy talpra hengen személy, és akkor vissza fogjuk hallani, hogy talpra hengen személy, és akkor utána fog csak a gépész elindulni. Tehát ez így van ki. Tehát ugye a rádiós jelzés, ez csak az aknamétés, meg ilyen különleges mozgásoknál engedélyezett. Különben jelző használata kötelező. És most ugye az új ABBS-ben, amit ugye átalakítottak ebbe, ugye beleértek, ott kint van kamera, ami veszi, és hogy minden egyes jeleket ugye ez fölveszi, hogy ki mit ad. Meg ez is fő van véve magnóra a kommunikáció a rádióban. És a
We're going to see for the old. Nem tudom, azért tudjuk elindulni a vödön szintről, illetve küldjük a behúzzal, hogyha nem kell nekik a vödön, hogy ugye már most ugye nem dolgozom, de dolgozom a kettőnek hárman is, meg itt is. Hogy később fogok figyelni, mert abban nyugodt lehet szépen nekem. Még most. Ez a neon produkál, a bőven öli. De hogy került le ez a tárcány a fáról? A faanyaggal spórálja le, őt is itt ugye meleg van, fára az adott, szóval, hogy a vállal is. Ennek lesz egy testvére. Hogy lesz egy kelet rén. Azt ebből a leadalom, mivel megírja, hogy legyen koszos. Ne legyen koszos! Hát ide! Oda! Oda! Szalagod csak le! Vén 160 parancsolj, ez a 2 pontig párban. Jó. Akkor ennek kell lenni egy szivárgónak is egy ilyen szivárgótnak. Nyilván szivárgó, meg még ennek kell lenni. Ez az már ez egy pár. És akkor nekem meg kell lennem egy igaznak. Ez a 2 tel. Yeah.
amit egy külön. Ez kérlek szépen két ilyen frakcióval, vagy nem is kettő várja, hanem frakció, egy, kettő három, négyféle frakciós kőből lett építve. Ennek a gátnak a hossza 4,5 méter. Ugye kívül, tehát itt kívül ugye a gabion dobozba lettek beletéve, mögötte le van húzva egy terfiles anyag, és hogy a kettő ilyen, tehát ennek van a véletlen vagy a feszített oldalán ugyanez van, csak negatívban, minden amit lát. A kettő közt ugye ugyanilyen az udvari kőbe, rétegesen fő van tűdve, illetve réteg sorokra rá van erősítve terfül, hogy mindig stabilabb legyen, és ott 4,5 méter hosszan van benne a tűdve. Annak, hogy ennek a mozgás, hogy netán-tán mozog-e, ugye ott van benne egy cső, ott, ami a ilyen, és így vannak ilyen pontok fölök, és akkor ez így le lehet mérőszalagba és mérni, hogy rá van mire, tehát mozgása nem van. Ettől beljebb, ha jól emlékszem, viszont 200 méterre, ugye van még egy ugyanilyen gát, és még beljebb, tehát az első nagy, ami ugye a kettes szintről a fejtési rendszeren lejövő tömedékanyagot is úgy visszafogja, az meg 7,5 méter ez a gátnak a hossza. De azóta az első, ez egy pesti tudományi egyetemen tervezték meg ebből a gátakat, és ezeknek szűrő szivárgó gát a nevük. Visszafogja ugye, hogy esetleg majd terheljük főfele, a fejtési üvegeken köröztül ugye a nyomás valamennyi le fog jönni, de itt is érvényelési fog a siló elve, ugye felboltozódás, tehát ott teljes a nyomását nem fogja átadni, hogy lejöjjön ide a talpra. Ugye már a kőzetek is már ugye terviselt, tehát fő fogják venni a terhelést. És ugye ebből lett ugye az engedélyhez módosítás kérve a tervezőtől, és amit a felső szinten láttunk, ugye azok a gátak a 25-ös, tehát magyarok 25 egy méteres és betongátak lettek helyette, és ugye az áteresztés ugye nincs levakóva, tehát azon is átszivárog, illetve amit láttunk, ugye az a 8, 9 vagy 12 áteresztő, ugye azon a, tehát mikor tömedékelünk, nyitva van az áteresztő cső, és mikor besűrűsödik teljesen az agy, akkor van elzárva rajta a pillangószelep, és ugye a következő is így. Tehát a konszultált vizet, a fölösleges vizet, azt átengedjük a gátunk, tehát nem zárjuk be mindig. Itt annyi van, ugye ezen a szinten lett építve, ott, amit kint vett, az a 160-as dréncső. Ez a teljes, ez a 425 méterbe teljesen végül a csorgába, tehát ez egy dréncső, és 15 meg 25, attól függ, hogy hol van a talpon nagyobb vízfakadás, oda a keresztdrének is be vannak téve. A mosott kavicsa van kitődve, és be van húzva a terpila, tehát lehetőleg minél tovább üzemeljen. Ez kérlek szépen a tömedék is elkészült, elindult, és annyit lehet tudni róla, hogy olyan 3:30 másodperc, 12 literes hozammal működik azóta is. És a tömegkörés nem az a szerepkör, hogy vízzáró tömedékelést csináljuk, hanem hogy megakadályozzuk az oxigénnel való érintkezést a vízzel. Tehát nagyon kizárt a köpenybe, ugye repedezett a robbantási technológiával hajtottak a vágatok, ugye a vágatnak a palástja mellett még 30-80 cent ugye repedézéseket ki tudja kerülni. De az a lényeg, hogy elzárjuk az oxigéntől a bánya térséget. Ez a fő célunk, tehát nem vízzáró, de viszont maga a zagyon, a víz ugye az a 0,9-en, tehát nagyon lassan jön át rajta víz. De viszont mellette, és ugye itt be is van drénezve, hogy a vizet kiengessük. Tehát nem az a cél, hogy mögé zárjuk. Ez már csak magánvéleményem, tehát ez akkor fog nagyon jó lenni, ha a fejtési üvegek el vannak tömedékelve, és elindulunk kifele. Onnantól kezdve lehet várni azt, hogy a víznek a minősége elkezdjen emelkedni. Na most ugye a víznek ugye ilyen hármas a célja. Tehát itt ennek a trénnek például, ez három.